A Vinczellér név az onnan eredeztethető, hogy azt a szakembert jelenti, aki szőlővel és borral foglalkozik. Érdekes Magyarországon a helyzet, hogy a szőlészet és a borászati képzést ketté választották, illetve most történnek olyan elképzelések, miszerint is a kettőt szervesen együtt kellene tanítani, oktatni, és a Vinczellér szó azért is egy jó megfogalmazás, mert mind a két szakterületet ismerő és mind a két szakterületet művelő embernek a gyakorlatilag a megfogalmazása vagy gyűjtőneve. Vincellérnek tartom magam, szőlőben is nagy örömmel tevékenykedek, és a kollégáimmal együtt is. Tehát a cégünk, pincészetünknek a mindennapjaiban ugyanúgy benne foglaltatik a szőlőben való tevékenység és a pincében való tevékenység is. Tehát inkább tartom magam szőlész-borásznak, tehát Vincellérnek, mint csak borásznak. A zenit egy magyar nemesítési fajta, az osztrák buvé és a magyar ezerjónak a keresztezéséből készítette Király Ferenc szőlőnemesítő. A borvidékünkön körülbelül egy 30 évvel ezelőtt 30 éve telepítik, foglalkoznak a fajtával. Ő magában egy korai érésű, nagy mustfok gyűjtő képességű fajtáról van szó, amit akár szőlőmustnak, akár egy egyszerű szárazabb fehérbornak is lehet készíteni, de megfigyeltük azt régi hagyományoknak köszönhetően, hogy késő szüretelésű bort, asszú jellegű bort is nagyon nagy formátumban lehet a fajtából készíteni. Természetesen ez évjárat függő, nem minden évben lehet a nagyon nagy minőséget késő szüretelés tekintetében leszüretelni, de vannak évek, amikor az asszuborokkal egyenértékű késő szüretelésű bort lehet készíteni a borvidéken a fajtából. Azt lehet mondani, hogy most már szinte minden faluban és minden városban rendeznek borversenyt, naponta több e-mailt is kap az ember, több versenyfelhívást is kap. Ezeket vélemény szerint érdemes szortírozni, érdemes ezek közül választani. A jó bornak nem az értékmérője, hogy ki minél fényesebb érmeket nyer, hanem a jó bort a jó célközönséghez el tudjuk juttatni. Talán ezért is volt szimpatikus a Talentométernek a verseny-felhívása, maga az ötlete, hogy kevésbé ismert fiatal borászokat próbálnak pozícióba, lendületbe hozni. Az A38 hajón történő egy-egy adott tematikát felölelő, vagy borfajtát, bortípust felölelő vasárnapi nyílt kóstolást követően pedig a száraz Chardonnay borunkkal, 2014-es évjárattal és a 2010-es késő szüretelésű zenitborokkal két kategória győzelmet is sikerült bezsebelnünk. A szőlő és a bor tekintetében szinte soha nincsen megállás, hogyha a pincében kevesebb a munka, akkor a szőlőben több. Jelenleg a pincében kevesebb a tennivaló, a szabadban annál több. Egy viszonylag csapadékos, hóban gazdag telet mondhatunk remélhetőleg a hátunk mögöttinek, és emiatt van, hogy bizonyos kinti munkálatokkal megcsúsztunk. Ezeket az ültetvényeket 2011-ben telepítettük el, és most van egy olyan érdekes és nagyon-nagyon fontos munkafázisa, amikor magát a tőkeformátumot próbáljuk kinevelni, és emiatt kell különböző kötési és kötözési technikákat alkalmaznunk. 1986 óta készítünk borokat, a társaság 3 család tulajdonában van, a Molnár, Piller és a Sásdi család tulajdonában. Ez egy régi állami gazdasági munkakapcsolatnak indult, szüleink közösen egy munkahelyen dolgoztak régen,
és a rendszerváltást követően ugye egy picit kényszerpályán voltak kénytelenek mozogni, és akkor életre hívták a céget. Abban az időben még csak arról szólt a dolog, hogy közösen szőlőt művelnek, a közös szőlőművelésből borkészítés lett, és a borkészítésből egy kis vendéglátás, egy kis borturizmus, illetve magának a szőlészetnek és a borászatnak egy továbbfejlesztett változata volt. Volt egy generációváltás is a pincészetnél egy-két-három évvel ezelőtt. Nekünk fiataloknak átadták a stafétabotot, és hát mi is próbálunk a lehetőségeinkhez képest tudásunknak legjobbát nyújtva hát szép borokat készíteni. A Tramini borvidéknek egy meghatározó fajtája, sajnos azt kell, hogy mondjam, viszonylag kevesebb területen művelik már. Ennek az oka az lehet, hogy egy viszonylag érzékeny fajtáról van szó, és a termesztése is ennek köszönhetően nehezebb, jóval komplikáltabb, mint mondjuk egy zöldveltelini fajtának. Önmagában egy nagyon-nagyon illatos, behizelgő bort tud adni, ennek ellenére még mindig egy nagyon-nagyon tartalmas karakterű nedűt lehet készíteni a Tramini fajtából. Azért gondoltunk arra, hogy a Tramini fajtából bort készítünk, mert ezt a hagyományt szerettük volna, vagy szeretnénk továbbvinni, és hát ennek egy fiatal köntösbe burkolt változatát, főleg a fiatalokra gondolva, a fesztiválokra, ahol egy félédes Tramininak az igénye megjelenhet, egy jó áron, egy jó kommunikálható termékkel. Ő lenne a Tramini. Jelenleg úgy néz ki, hogy 26 hektár termőfelületünk van, 6,5 hektár új telepítés, 2 éves telepítés, amiből idén, hogyha minden igaz, akkor talán szüretelni is tudunk, és vannak vásárolt tételeink, vásárolt alapanyagunk is. A hosszú távú cél az, hogy alapanyag szempontjából is teljesen önellátóvá válni. A fajták tekintetében egy nagyon-nagyon széles spektrumon tudunk mozogni. A fehér fajták közül a Zenit, a zöld veltelini, a Chardonnay, a Sauvignon Blanc és a Tramini fajtákkal foglalkozunk. A kékszőlők közül a kék frankos, a Zweigelt, a Pinot Noir, a Merlot és a Cabernet Sauvignon fajtákkal foglalkozunk. Ezekből a fajtákból száraz fehérborokat, rozéborokat, vörösborokat és késő szüretelésű borokat készítünk. Kékfrankos, a borvidék zászlós kékszőlőfajtája. A mi vidékünkön általában egy jó közepesen testes, inkább fűszeres és gyümölcsös karakterű vörösbort ad. Minden évben próbálunk újdonságot a piacra vinni, gondolva olyan kedves fogyasztókra is, akik alkoholt nem fogyasztanak, az ő számukra készítünk fehér, illetve vörös mustot, illetve próbálunk kicsit az ajándékok világába is elmozdulni, ami azt jelenti, hogy kis kézműves csokoládéval, illetve borpárlatnak a készítésével olyan szegmenseket és olyan embereket is megcélozni, akik eddig talán nem keresték, vagy nem igazán találtak a mi kínálatunkban olyan termékeket, amik nekik izgalmasak lennének. Zöldike, illetve a zöldikének a testvérterméke a piri. Ezek szőlőből készült pasztörizált mustok. Ezekkel a termékekkel elsősorban a picikre gondoltunk, akik ugye nyitottak és fogékonyak különböző természetközeli ízek felfedezésében és elraktározásában. Először készítettük a Zöldike Fantázia névre hallgató mustunkat. Ez egy zöldveltinin fajtából készült must. Itt gyakorlatilag nagy technológiai titok és hókuszpók nincsen. Egy picit éretlen szőlőt kell leszüretelnünk, ahhoz, hogy a nagyon jó savak bent maradjanak, és ne legyen túl édes az alapanyag. A címkénk egy részét Rajnai Károly készítette, másik részét pedig Győri Zsolt grafikus művészurak. Még a kezdetek kezdetén hozott össze velük a sors, és a pincészetünk első palackos boraihoz ők készítették a címkéket.
Az idők változnak, talán a fogyasztói igények is, a divat is, a dizájn is, és ennek köszönhetően egy adott időszakonként próbáljuk a régi címkéket újjávarázsolni, megpróbáljuk a termékeinket úgy pozícionálni, hogy különböző termékekkel különböző célcsoportokat szeretnénk elérni. Alapvető, hogy a fiatalos címkékkel elsősorban a jövő fogyasztóit próbáljuk megcélozni, a 20 évesektől egészen a 40-45 évesekig, de próbálunk olyan címkékkel is piacra kerülni, ami címkékkel talán nem riasztjuk el az idősebb borfogyasztókat is. A gyöngyözőbor az Fizimiska Fantázia névre hallgató termékünk. Egy kékfrankos gyöngyöző rozét kell elképzelni. Egy kékfrankos rozé alapbor, amit mesterségesen szénsavval látunk el. Gyakorlatilag ez a termék ez nagyon-nagyon közkedvelt Olaszországban, a frizanték ízvilágát idézi. Gyakorlatilag nem egy pezsgőről beszélünk, hanem egy természetesen kierjesztett alapborhoz, arabborról beszélünk, amihez utólagosan széndioxidot adagolunk. A zöld Veltlini már a két világháború között is védett eredetű fajtája volt a soproni borvidéknek. Önmagában egy bőtermő fajtáról van szó. A tervgazdálkodás idején is egy közkedvelt és kiemelt fajta volt, hiszen hatalmas fürtjével, viszonylag nagy termésátlagokkal az akkori termesztési céloknak is teljes mértékben megfelelt. Viszont ha egy zöld veltlini ültetvény jó kezekben van, a termést is valamilyen szinten egy picit sikerül csökkenteni, akkor egy nagyon-nagyon kellemes, de mégis tartalmas száraz fehérbort lehet készíteni, és ausztriai tanulmányaim alapján, illetve gyakorlataim alapján láttam, hogy nagyon-nagyon sok színű fajtáról van szó, tehát nem csak egy könnyed, reduktív száraz fehérbort lehet készíteni, hanem egy nagy fahordós, seprőn tartott fehérbort is, illetve szintén a késői szüretelésű borstílusban is egy nagyon-nagyon megbízható és jó fajtának bizonyul a zöld Veltlini. 2010-es évjárattól kezdődően a fehérboraink és rozéboraink csavarzárral kerültek a kedves fogyasztók elé. Az új világból jött az ötlet, illetve a divat, hogy a dugót egyre jobban felváltják a csavarzárak. Ez egy komoly ismeretekkel és borkultúrával rendelkező országban, mint például akár Németország, Franciaország vagy Ausztria, egy teljesen természetesen bevett szokás volt. Magyarországon bizonyos tévhiteket és régi beidegződéseket kellett azzal lerombolni, áttörni, hogy a csavarzárt magabiztossággal, jól kommunikálhatóan tudjuk használni. A Chardonnay-t, hogyha definiálnom kéne, akkor azt mondanám, hogy az örök klasszikus. Tehát ami egy jól bevált, mint egy étteremben vagy egy cukrászdában, egy jól bevált receptúra alapján készített hagyományos termék. Szerintem mindig is meg lesz a kereslet. Az, hogy divat hullámok tekintetében ez mennyire erős lesz, vagy mennyire fog alábbhagyni, ez egy másik kérdés. Ami trend és ami látható, minden borvidék próbálja megtalálni a saját identitását, a saját fajtáit, amivel gyakorlatilag ügyesen el tudja adni a pincészet saját magát, illetve a vidék saját magát nem csak a borral, hanem esetleg a gasztronómiával, a borturizmussal együtt. A vörösbornál is csináltunk egy kísérletet, 2010-es Cabernet Sauvignont töltöttünk palacba. Ugye 2010-es év egy kihívásokba bővelkedő évjárat, szándékosan nem mondom, hogy egy rossz évjárat volt, mert minden évjáratban meg kell találni a szépséget, az örömöt, de nagyon sok csapadékkal, viszonylag éretlen alapanyaggal kellett dolgoznunk,
és arra gondoltam, hogy egy gyümölcsös karakterű, nagyon könnyed Cabernet Sauvignont sikerült abban az évben készíteni, ezt miért ne lehetne egy csavarzárral lezárni. Gondoltam, hogy ez jó ötlet volt, de észrevehető volt, hogy nagyon sok kuncsaftot emiatt elveszítettünk. Mondta több borkereskedő ismerősöm, illetve borral komolyan foglalkozó ismerősöm, hogy ez a dolog ez meg fog fordulni. A fehéreknél és a rozéknál abban az időben elfogadták, de még nem keresték a csavarzárat, és egy pár év munkája, kommunikációjának köszönhetően majd a vörösbornál is egy elfogadott zárási forma lesz a csavarzár. A Cabernet Sauvignon ugye egy világfajta, szintén mint a Chardonnay, nagyon-nagyon sok helyen termesztik. Ez egy örökség volt, ez egy adottság volt. A rendszerváltást követően elég intenzív Cabernet Sauvignon telepítési láz volt, nem csak a borvidékünkön, hanem más borvidékeinken is. Ebből a fajtából próbálunk egy inkább cserzőanyagban gazdagabb, más gyümölcsprofillal rendelkező, picit tartalmasabb bort készíteni. A magunkfajta szerényebben felszerelt borászatok pedig pontosan inkább a hagyományos, tradicionális borászati, borkészítési fogásokat, technológiákat alkalmazzuk, mert nincs meg hozzá sok esetben a gépi technológiai hátterünk. Ez egy nagy szembeállás és egy vita lehet a két borászati felfogás és filozófia helyett. Én abszolút nem ítélem el a technológiai borászkodást sem, mert bizonyos üzemi körülmények között az is egy szakmai feladat, hogy több tízezer hektolitert nagyon-nagyon megbízható minőségben, időben a fogyasztók elé lehessen rakni. Sokkal, de sokkal több kísérletezési kedv és lehetőség van a kézműves borászatokban, ahol egy-egy tétellel lényegesen több időt tud az ember eltölteni, lényegesen kisebb tételekről beszélünk, és ugye ennek köszönhetően a borok is inkább egyedibb stílusúak, az évjáratot, a termőhelyet és a fajtát jobban tükröző alkotásokká válnak. A Phylloxera vésznek a csúcspontja a borvidékünkön 1795-ben volt, és ennek köszönhető az, hogy az akkori fajták, illetve igen, a borvidéken termesztett fehér szőlőfajták 80%-ban szerepeltek a fajta kínálatban, a kék szőlők csak 20%-ban, és abban az időben a fehér bort adó fajtáknak a nagy részéből nem száraz fehérbort készítettek, hanem aszú vagy aszú jellegű bort. És 1999-es évjárattól édesapám a kollégáival ezt a hagyományt a zenit fajtával próbálták feléleszteni. Ez azt jelenti, hogy egy október végi, november elejé születi időpontról beszélünk, egy túlérett szőlőalapanyagról, ahol többet és asszus szemeket is szüretelünk. Érezhető a bornak az egyedi jellege, a kézműves jellege, ugye ez nem egy ipari termék, ez egy kevés palacszámban készülő kuriózum, ami az időjárás viszontagságainak minden évben nagyon-nagyon ki van téve, és ennek köszönhetően nem minden évben tudunk ilyen jellegű bort készíteni. Sopronban van egy nagyon-nagyon híres cukrászüzem és csokoládé manufaktúra, a HR csokoládé manufaktúra, és pár évvel ezelőtt Sopron ipari parkjában egy zöldmezős beruházás formájában készítettek egy hatalmas cukrászüzemet, egy nagyon-nagyon modern cukrászüzemet és egy kávézót. Gyakorlatilag ők sok esetben próbálnak innovatív termékeket készíteni, és ennek az egyik tanúbizonysága, hogy borból készült kézműves csokoládét készítenek, aminek az egyik alapanyagát, magát a késő szüretelésű bort mi szállítjuk. A csokoládé tölteléke egy zenitborból felfőzött
csokoládékrém, és ennek az alapanyagát mi biztosítjuk. Magyarország egyik legrégebbi borvidékével büszkélkedhetünk, már a kelták idejében is különböző szőlő maradványokból sikerült arra a következtetésre jutni, hogy nagyon-nagyon régóta meghatározó gazdasági és társadalmi tényezője a vidéknek a szőlő és a bortermelés. Különböző korszakai voltak. Érdekes, hogy voltak korszakok, amikor sokkal, de sokkal jobban pörgött a bor, népszerűbb volt, jobb gazdasági lehetőséget biztosított, és voltak olyan korszakok, amikor egy picit hanyatlásnak indult az egész, de tény és való, hogy több száz éve az itt élő embereknek egy része ezt a nemes hivatást választja